Sziasztok! Na, elindult az eperfa szezon, vagy szederfa, ki hogy szereti hívni. És most itt vagyok Vilis Csabán, nem messze ott, ahol lakom. És van 3 fa egymás mellett. Tavaly ezekről már szedtem termést. Azt gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy mi a rációja annak, hogy a genetikát nagyon figyelje az ember, hogy milyen fákkal találkozik. Mert nagyon nagy különbségek lehetnek. Ez például, ez egy fehér termésű fehér eper, a másik, amely mellette van, az egy lila. És az az érdekes, hogy ez a fehér, ez nagyon édes, nagyon sok van rajta, nagyon sok termés. Megnézzétek, így alá nézünk, végig gyönyörűen be van rakódva termésekkel. Nem túl nagy, viszont nagyon-nagyon édes. Mindjárt megpróbálom megmutatni. És rengeteg van rajta. Tavaly ezeket úgy szedtem, hogy gyakorlatilag egy nagy sátorponyvát ide raktam alá, és ugye ez potyog, mikor megérett, és csak megráztam a fát. Tehát ez elég nagy különbséget mutat. Ez például nagyon édes, viszont lekvárnak pocsék íze van. Viszont mellette, ami most idén kevesebb van rajta, az egy sötét színű eper, ami sötét, de megpróbálom megmutatni, kimegyek a fényre. Tehát ez sokkal jobb lekvárnak. Kicsit lehet, hogy késtem is, mert elég sok van már a földön. Sokkal alkalmasabb lekvárnak, sokkal finomabb, sokkal jobb íze van. Kevesebb van rajta egy picit. De ami az igazán érdekesebb az eperfában, az nem csak az, hogy a termését tesszük, hanem állatok szempontjából kimondottan fontos a lombtakarmány funkciója. És ha megnézitek ezt az eperfát, itt van a másik 2 mellett, ami terem. Ezen egy darab termés nincs. De mehetek alá. Nem koszol, nem szemetel, nem fog magról terjedni. Ennek olyan a genetikája, hogy steril. Nem fog szaporodni magról. Miért érdekes ez? Azért érdekes ez, és ennek már láttam olyan változatait, aminek sokkal, tehát 2-3-szor ekkora levele. Ez azért érdekes, mert maga az eperfa ugye tradicionálisan hernyó tápanyag, tehát a hernyóknak a hernyókat etették vele is, és a lombjával takarmányozták a hernyót. És vannak olyan változatok, amelyek, mivel nincs rajtuk termés, és nem tud úgymond invazívan viselkedni, csodálatosan lehetne használni őket lombtakarmányként való hasznosításban. Mert hogy ez a tápanyag dússág, ami a hernyóval való hasznosítását is lehetővé tette, az lehetővé teszi azt is, hogy ember, vagy akár állati takarmányozásra, főként állati takarmányozásra sokkal nagyobb jelentősége van, de én láttam olyat, hogy csinálnak ebből zselét, csinálnak ebből a leveléből különböző, ugyanúgy használják, mint a szőlőlevelet megtölteni. Attól függ, hogy milyen fajtát talál az ember, de ezeket, mivel dugányról is lehetne szaporítani, nagyon nagy potenciál van bennük abban, hogy mind árnyékot adnak, mind lombtakarmányt. És ehhez még Irakban is bírja. Ottól van egy kis víz, sokkal jobban bírják ezek a fák azt a szélsőségesen meleg időjárást is, ami ott van. Tehát ez lesz szerintem itt egy fő faj, amire fogunk tudni támaszkodni itt a klímaszélsőségésedésbe. Úgyhogy gondoltam, megosztom ezt veletek, azt mindjárt megyek lekvárt csinálni. Na, peace!